újra a nagy kaland. Azt látjuk elsősorban, hogyha most venkelünk a János segítségével, akkor látjuk, hogy már is megjöttek a rendes éberőrei. Hála az Istennek, itt vannak. Úgyhogy már is forrosodik a helyzet, de semmi gond. Mi addig itt beszélgetünk. Vagy legalább beszélgetést imitálunk, na ilyenkor mi a helyzet? Ha most nem lennénk itt, akkor most mi lenne? Ha nem lennénk itt, akkor most mi történne? Nagyon nagy gáz. Igen? Nagyon. Hát én mondom, Mitch Buchanan. Mitch Buchanan. Akkor futni, vagy oda menni, hogy jaj, ugye semmiség, nem testetünk semmi. Mit lehet akkor csinálni? Nem, hát szerintem ilyenkor így megtárgyalnak velük a angol magyart, még ilyen hülyeséget. Mennyire vannak? Sehol. Még a kilátot ezt lekapcsolhatjuk, hogy most... Gyanús autózajok, de szerintem ezt most már nem veszi el tőlünk senki. A MÁV gazdagodott két remek művel jelentem, ez már itt marad az utókor számára. Ugye, mert a szó elszáll, de a graffiti marad. Egyszer mindenkorra. Na, hogy állunk? Még egy kis pudingot belenyomunk? Még egy kis cucorgás. Micsoda? Ez cucorgás. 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 Még egy kis cucorgás, aztán kész. Egyébként ez mit ábrázol? Ezek is beszéljük, hogy a végén megkérdezem, én néztem így a tisztes távolságból. Tehát ezek nem beszéljük. De kőbányagvilágosnak a jele. Nem, tényleg beszélünk. Na és mit tudjuk meg? Igen, ott a C, igen. C. Mindegyik betű más színnel van, gondolom. Mondtam, hogy puding. A pudingot nem értem. Tehát akkor C, meg D. C, N, és a vége az E. C, N, E. Pontosan. Bárcsak azt mondhatnánk, hogy vár a vasút, vár a MÁV, csak legyél felfegyverkezve ilyen kis szórófejes kis festékpisztolyokkal, de ugye itt még nem tartunk, viszont az biztos, hogy a MÁV már büszke lesz rátok, mert két maradandó alkotással gazdagodott. Kész vagyunk egyébként? Igen, szinte kész vagyunk. Mondjuk a házkértőt nem tettem le, de most már nem lesz, és inkább nem szerintem. Itt hagyjátok, kész, nem is gyönyörködtök benne, hagyjuk itt. Te, majd szerintem így meg gyönyörkülünk meg a nyugatidő. Majd így annó egyszer talán. Nem van szó. Ez így most vállalható? Köszönjük a figyelmet!
egy hét múlva segítek elpakolni, hogy tüntessük el a nyomokat, hogy itt hagyunk jelzéseket még. Semmit nem mondjuk. Szerencsésen megúszik is az a lényeg, mert azért ugye volt a... Történik még itt. Az utolsó személytársa. Fényképezőgépet hozni kellett volna. Rock and roll. Rock and roll. Rock and roll. A végre jön vissza a rendőrség, nem megállt. Jó, és sziasztok, ennyi volt, a többit azt már eláttam. Akkor egy személyigazolványt kérek, és azt, hogy milyen forgatás az ilyen. Igen. Valószínű.